Hát igen, 400-on még De 60-on milyen lenni? lehetséges, hát azért egy 2-10-es Nem állom olyan dolog. Hát gyere! Látod? és az meg kirakta az egyik felé, látod? Az meg az egy? Na, látod? Igen. Hát az egyik meg tudod, hogy indult, ide fölrakta a kezét, nem tette le a kezét, és egyik ellen volt, a másik Szalad Gábor, nagyon jó! Gyerünk Gábor, nagyon jó! Gábor! Én egy másodperccel jobbat kell figyelni. de hát az mondjuk meg az olyan Igen. Jó van, Szép volt Gábor! Szép volt, Gabi!